is indulok inkább innen gyorsan. Hol lehet ez a Luke? Hol lehet ez a Luke? Luke! Luke! Hagyd ki! Hagyd ki! Rendbe leszel! Mindjárt lesz valami jó kis meleg neked itt, Pajti! Luke! Gyere, volj vele! Meleg! Jézus Isten! Felje lefelé vagyok a függőbe! Vörös ötös! Itt a vörös egyes! Megvan, Luke! Jöhet a felmentő sereg! Vörös ötös, a felmentő sereg úton van. Mindjárt jön a pálinka, Pajti! Vörös egyes, itt a vörös ötös, megérkeztünk. Gyere! Már alig él! Vörös ötös, vettem. Megjött a felmentő sereg. Mindjárt! Köszönöm! Mindjárt!